Hello YouTube! Ma meg fogjuk látni, hogy a Balázs fölbír-e ezen mászni. Ahogy látjátok, elég nagy. 160 vagyok, és nem érem el a tetejét. De akkor megnézzük, hogy a Balázs föl fog-e mászni. Na, fölment a lábát. Jaj! Durva, még gondoltam. Majdnem fönt van. Várjál már, hogy lesz. Majdnem fönt van! Igen! Igen, fönt van! Fönt van a Balázs! Fönt van a kövern! Wow! Fönt van! Átadom a kamerát a Balázsnak! Add! Sziasztok! Halló! Most én is felmászok! Nem mászol! Jó magasan vagyunk. Jó, azért nem olyan magas. Ott a Áron, a hülye gyerek. Jó, várj, most odaadom egy... Dobd le! Nem dobom le. Most... Megvan a videó? Hát, még le se állítottam. Ja. Várja. Itt vagyok. Engem úgy... Az egyetlen Balázs mászó. Ja, basszus, majdnem leestem. Várj, most egy kézzel. Tudok csak kapaszkodni. Nem. Kamerát. Basszus, ez durva. Hát, bocsánat, de én be vagyok szarva. Látod, hogy miért nem akarod felállni? Hey, mindjárt felállok. Csak átadom Áronnak, itt Áronnak a kamerát. Fogd meg. Mikor? Kurva, durva. Nagyon kurva, durva. Azt hittem, nincs ilyen lyuk. Hát? Basszus, ez durvább. Mondta. Most már megértem, mert nem akarta felállni. Ugye? Isten, de ijesztő. Túri, nehogy ide. Itt van a Nem Balázs. merek leülni. Meg sem merek megszállni. Látod azt az ágatot? Fogd meg! Igen. Ott egy kutya. Na, Most csinálj így. várjál. Hol van egy kutya? De ne oda. Ja, ott van egy kutya. Halálhelyzetben is táncolok. Halál? Igen, nagyon könnyen meg lehet halni. Így fejest ugrok a földön. Igen, és akkor várjál. Itt van valaki, aki meghalt. Valaki itt meghalt. Mindjárt mellette lesz a Balázs. Hogy ülök megint le? Hogy Ne problémát. Ne! Arra ne! Ez az én telefonom. Hát az nekem Na mindegy. jó, várja, most lemegyek. Figyeljetek, most ultimatív ugrás következik. Egy, kettő, jó, nem ugrok. Egy-kettő nem ugrok, oké. Én tériszonyos vagyok amúgy. Most mindjárt levideózom, amikor lejössz, hogy én hogy megyek föl, te gyagya. Ez nem érdekel senkit szerintem. Na, De én tériszonyos vagyok, és ide... én vagyok a kamera ember, tudod? Ide vegyél. Most jön valaki. Ki a fa? Ja. Várja. Jó, innét nem jövök le. Gyere már le. Ezeket ismerem lehet. Na, Ugorjál. na, egy, két, há. Csomacsi! Ne, még én is felmászom. Ja, jó van, Áron is fölmászik. Itt vannak az emberek. Na, ugorj! Most... Jó, erre se kisebb kivacsi. Azt rendesen fáj a lábom most, hogy ugrottam. Ez nem jó a térdemnek, hallod? Ez nem egészséges. De azért ne essél le! Nem esély. Véletlen megállítottam a videót. Amúgy nem. Hogyha nem mersz, akkor ne állj föl, nehogy... Nem merek. Nem akarom. Hallod, ennél Meghalni. jobb pószt meg nem látott az emberiség. Mi? Semmi. Semmi! Mondjad. Most fölmész, vagy leugra? Jössz le? Bulet. Jó van, nem baj. Kameraember vagyok, én nem vagyok atlétik. Hát... Én tériszonyos vagyok, és fölmásztam oda, szóval... Milyen vagy? Tériszonyos. Félek, magasba. Én is.
Ja, akkor jó. Akkor egy... Én a kamera ember vagyok. Na, plusz kamera. Most mi lesz? Várjál, lehúzom Anna. Ne! Gyere le! Jó, nem húzom le. Csak ezzel milyen kedves vagyok. Látod ezt a fát? Ne húzd már le szegény. Ne, Áron. Bombak le. Azért ne húzd le. Megmutat téged mindjárt. Feljelentelek. Na akkor, seid ihr bereit? Nein. Aki nem érteni, készen álltok. Németű. Ja, azt hittem felállsz. Akkor mire vagyok? A seggemre. Na ugorj már, ezt majd kivágjuk. Jó, leugrott.